Dr. Csáky András polgármester stúdiónkban beszélt a gyermekjóléti és gyermekvédelmi feladatok ellátásáról szóló átfogó beszámolóról, az annak nyomán felmerülő kérdésekről is. A munkáért természetesen csak köszönet járhat. A lehetőségekhez képest mindent megtesznek a szakemberek. A Roma Önkormányzat beszámolója is a testület elé került, erről alkotott véleményét is megfogalmazta stúdiónkban a polgármester, aki az önkormányzat 2022-es költségvetésének végrehajtásáról szóló beszámolóról és a zárszámadásról is beszélt. Ez utóbbi arról ad képet, hogy az előző évben rendelkezésre álló forrásokkal megfelelően gazdálkodott-e a város. A független könyvvizsgáló megfelelőnek és korrektnek tartotta az anyagot, mondta dr. Csáky András. Az állami támogatás az 18%-kal nőtt. A múlt évben, az előző évhez, ennek tulajdonképpen a túlnyomó részét a 20%-os béremeléshez kapott támogatás tette ki, de itt az államtól mi tulajdonképpen csak arra a munkavállalókra kaptunk támogatást, ahol nem ért el a 20%-os mértéket a béremelést, ezt kiegészítette. Más jellegű ilyen forrást nem kaptunk, viszont azért, hogy ne csúszson össze a bértábla, hogy ne legyen az, hogy tulajdonképpen a pályakezdő meg a több évtizede ott dolgozó keresete között minimális legyen a különbség, ugye ezért mindenkinél ezt a 20%-os béremelést meg kellett adni, erre mi nem kaptunk támogatást, ezt saját forrásból kellett megoldanunk. A helyi adóbevételek jó arányban teljesültek, ez is látható az anyagból. Kritikát kaptam, hogy a beruházások nem haladtak úgy, mint ahogy kellett volna, hogy nem végzett sok beruházást a város, hát ez nézőpont kérdése, azonban ne felejtsük el, hogy augusztusban kitört a energiaválság, egyik pillanatról a másikra hihetetlen mértékben többszörösére emelkedtek a gáz és a villanyszámlák, nem tudtuk, hogy mi lesz a kifutása ennek, tehát nyilvánvalóan óvatosan kellett gazdálkodni ahhoz, hogy az intézményeket működtetni tudjuk. A polgármester beszélt a Gály József sportcsarnokba tervezett első nagy mérkőzésről, valamint arról a Szita Károly által megfogalmazott levélről és kérésről is, amely a Fidesz-KDNP frakció kezdeményezésére került a testület elé. A polgármesterrel készített stúdióbeszélgetésünket teljes egészében rögtön a híradó után Közérdekű című magazinunkban láthatják. Dr. Csáky András polgármester most is tart majd lakossági beszámolót is. Hétfőn 17 óra 30 perckor kezdődik helyszíne a Városháza kis tanácskozó terme. De online a polgármesteri Facebook oldalon is látható lesz majd.